Ünnepi ülést rendeztek a 46. Egyetemi Orvosnapok alkalmából. Az egybegyűlteket Bódis József, az egyetem vezetője köszöntötte. Nagyszerű dolog, hogy évről évre itt találkozunk. Nagyszerű dolog, hogy a jubileó évfolyamoknak lehetőségük van feleleveníteni a régi diákkori dolgaikat. Úgy gondolom, hogy abban a egyébként nem túl szimpatikus világban, amelyikben ma élünk, ezek az igazi emberhez méltó pillanatok. Az ünnepi szavak után az Általános Orvostudományi Karon 60 éve végzettek gyémánt diplomát. Az 50 éve végzettek aranydiplomát vehettek át a kar vezetőjétől. A Pro Facultate Medicinae emlékérem aranyfokozatával jutalmazták a kar érdekében végzett kiemelkedő munkájáért dr. Németh Péter egyetemi tanárt, az Immunológiai és Biotechnológiai Intézet professzorát. Az emlékérem ezüst fokozatát kapta Grünfeldné dr. Pintér Éva hivatalvezető és Kisgadóné Vencler Mária irodavezető, akik adminisztrációs munkájukat töretlen szorgalommal végzik. Az emlékérem bronz fokozatát adományozta a kar Juhászné Darabos Lenke óvónőnek, Pikóné Kőszegi Szilvia laboratóriumi asszisztensnek és Sáfrányi Ernő szakmunkásnak, akik példaértékűen végzik munkájukat. Az 1995-ben alapított hivatásért Árpád-házi Szent Erzsébet emlékérmet ebben az évben Kneif Józsefné, a Patológiai Intézet laboratórium vezetője vehette át a betegellátásban magas szinten végzett munkája elismeréseként. Dékáni dicséretben részesültek azok a dolgozók, akik kiemelkedő szakmai tudásukkal, felelősségteljes munkájukkal hozzájárultak az orvoskar fejlődéséhez. Romhányi emlékérmet adományoztak magas színvonalú oktató munkájáért immár 16. alkalommal Szeberényi József egyetemi tanárnak, és ugyancsak sokadszorra Nagy Judit professzorasszonynak. Az orvosnapok másnap végzett évfolyamok képviselőinek tudományos előadásaival folytatódott. Az agydíjas idegtudós Buzsáki György az Egyesült Államokból látogatott haza, aki az emlékezetről és annak navigációval való szoros összefüggéseiről beszélt. A természet először kitalált egy mechanizmust annak a elérésére, hogy táplálékhoz jussunk, elmenekülhessünk az ellenségeink elől. Ehhez az volt szükség, hogy megtanuljuk azt, milyen módon lehet elkerülni a külvilágnak az akadályait, milyen módon lehet egy rövid utat kitalálni, esetleg egy korábbi információk segítségével. Aztán ez a külső, a külvilág ingerein alapuló navigáció internalizálódott. Az azt jelentette, hogy már nem szükséges az, hogy a külvilág ingerei irányítsák ezeket az aktivitásformákat, hanem belülről próbálunk navigálni. Tehát amikor én nem találok meg egy nevet, mint az előadásomban is próbáltam ezt elmagyarázni, akkor egy ilyen mentális navigáción, egy utazáson megyek keresztül. Az előadásból az is kiderült, miért fontos a minőségi alvás. Nagyon érdekes dolog, hogy létezik az, hogy az agy egyszer exponált valamit, hogy az agynak egyszer exponáltunk valamit, és arra örökké emlékszik. Erre a segítség az, hogy a tanulás után bekövetkezik egy alvás. És az alvásban ezek a tanulás minták, amelyek korreláltak a megfigyeléssel, a tanulással, ezek lejátszódnak egy gyorsabb sebességgel, kb. 10-15-szörös sebességgel, ilyen nagyon rövid kis hullámcsomagocskákban, és ezeknek az ismétlése biztosítja azt, hogy akár 2000-szer is elismételjük tudat alatt azokat a fontos dolgokat, amit például egy előadás alatt megtanultunk. Ha ezeket kiradírozzuk, akkor nincsen memóriának konszolidációja, azaz nincsen raktározása. Ez azért szükséges, mert a hippocampus, ez a struktúra, amivel Grastyán Endre foglalkozott, jó magam is foglalkozom, ez csak átmenetileg rögzíti az információt, és ezt át kell rakni egy ilyen permanensebb tároló formává, ami az agykéregben van. Ezt persze már 200 évek vagy 100 éve körülbelül tudjuk. Mi hozzájárulásunk ehhez az, hogy mi identifikáltuk azokat a kis csomagocskákat és ezeknek a neuronális mechanizmusait, amik ezt lehetővé teszik. Így tehát arra buzdít a neves agykutató, hogy tudatosan figyeljünk a minőségi alvásra, hiszen emlékeink rögzüléséhez, a memória folyamatokhoz nagyban hozzájárul életünk folyamán.